Sziasztok! Üdv újra itt a csatornán! Ma a szokásoshoz képest kicsit eltérő tartalommal készültem. Stúdiómban podcast felvételre készülünk, kicsit kevés volt a fény, így kellett vennem valamit. Az Amazonon találtam egy megfelelő szettet. 2 darab 50x70 cm-es softboxra esett a választásom. Megtetszett, hogy ledes, van hozzá távirányító, és nem is volt egy házára, összesen $76 fizettem, ami mai árfolyamon kb. 25.200 forint. Ez nem fizetett reklám, ezt megvettem, kifizettem, de ha leírásban található linken keresztül rendel valaki belőle az Amazonról, abból így jutalékot kapok. Ha elkészül az első podcast, akkor majd szólok, és ott meg tudjátok nézni, milyen lett. Addig is legyetek rosszak és élvezzétek!